Hogyan spórolhatsz a megfelelő technológia kiválasztásával? Nyilván itt még mindig a 2G, 4G hálózatokról beszélünk. Pár mondatban el kell mondanunk azt a tapasztalást, hogy mi az, amit egy ügyfél érzékelni tud, hiszen egy normál, hagyományos telefonnál, ugye akár egy régi készüléknél, egész egyszerűen, hogyha kifut alól a technológia, azt fogod észrevenni, hogy nem tudsz telefonálni, viszont az átjelző berendezések esetében ott más jellegű lehet a technológia váltáskor. Tehát itt most arról beszélünk, hogy megszűnt a 3G technológia, visszaterheltek a 2G hálózatra az eszközök, és ők nagyon sokan vannak. Beszámoltak arról üzemeltetők, távfejetek, hogy náluk ez úgy jelentkezett, úgy vették észre, hogy nagyon-nagyon megnőtt az adatforgalom. Tehát ugyanazon a SIM-kártyán, ami előtte 10-15 megával működött havonta, ott akár a 5-szörösére, 10-szeresére is fölment ez a fajta adatforgalom. Na most itt rögtön bejön az, hogy ő mióta üzemelteti azt a berendezést a falon, mert ha egy pár éves SIM-kártya van benne, és mondjuk egy ilyen flexi csomaggal előfizetve, akkor ez kevésbé probléma. De vannak olyan berendezések, ahol 10-15 éve van fönt a falon valamilyen átjelző eszköz, és az egy olyan csomagban van, egy olyan díjcsomagban van, ahol akár egy megabájtnyi túlforgalmazás súlyos 10 000-ekbe, 100 000-ekbe, vagy még többe kerülhet. Tehát tudunk konkrétan olyan felügyeletről, ahol ez a fajta túlforgalmazás növekedésből 100 000 forintos költségeket generált nekik. Na most nézzük meg, hogy ez miért történik. A 2G technológia esetében sokkal kevesebb az adatátvitelre alkalmas csatornáknak a száma, mint a 4G esetében. Tehát ezt úgy kell elképzelni, hogy amikor a 3G technológiát kivezették, akkor minden olyan készülék, amelyik alkalmas arra, hogy a 2G technológiát felhasználva és a hálózaton maradjon, az mind visszament a 2G hálózatra. Tehát a rendelkezésre álló csatornaszám, adatátviteli csatornaszám, az telítődött. Most az történik, hogy amikor ezek a készülékek végeztek a kommunikációval, tehát elküldtek vagy valamilyen átjelzést, valamilyen adatot, vagy egy vezérlést, akkor úgynevezett üres járatba kerülnek, tehát várakoznak a hálózaton. Most a nagyforgalmú 4G LTE hálózatoknál ez kevésbé probléma, hogy hány készülék várakozik arra, hogy ő újra kommunikálni tudjon. Viszont a túltelített 2G hálózaton ez a rengeteg készülék egyszerre szeretne kommunikálni. Mit tud csinálni a hálózat? Azt, amelyik inaktív, azt fog és lerúgja a hálózatról. Na most ott keletkezik a forgalom növekedés, az adatforgalom növekedés, minden egyes alkalommal, amikor ez a készülék újra föl szeretné venni a kapcsolatot, akár egy távfelületi szerverrel, vagy vissza akar jelentkezni valamilyen okból a hálózatra, vagy egy tesztjelentést, vagy egy életjelet szeretne küldeni, ezt a kapcsolatot újra kell hitelesítetni a hálózaton, ami adatforgalom igénnyel jár. Tehát ez azt jelenti, hogy ha be van állítva egy átjelző berendezésem 5 perces életjelekre, vagy 5 perces tesztekre, akkor hogyha a sok eszköz közül mindig az enyémet rugdossa le a hálózat, akkor nekem 5 percenként újra kell hitelesítetnem azt a kapcsolatot, és 5 percenként a hitelesítés során el fogom használni azt az adatmennyiséget, ami a kártyámon rendelkezésre áll a szolgáltatási csomagban. Tehát az egyik jellemző tünet az lehet, hogyha sok hitelesítés miatt folyamatosan szükség van erre, akkor az meg fog jelenni az adatforgalmamat, túl fogok forgalmazni, és ez fogja ezt a költségnövekedést generálni. Az olyan berendezéseknél, ahol vezérlési feladatokat kell ellátni, például egy kapuautomatika, egy kapuvezérlés, vagy valami távoli relékapcsolásot, pedig azt fogom észrevenni, hogy a vezérlésnek az ideje meg fog nőni, tehát a megszokott pár másodperc, 1-2 másodperc, vagy 0,5 másodperc, attól függően, hogy működött, azt fogom ahhoz képest észrevenni. Jóval hosszabb az az idő, amíg alatt ezt a vezérlést el fogja végezni. Ez annak köszönhető, hogyha én folyamatosan csücsülök a hálózaton, és csak azt a változót kell elküldenem, hogy egy állapotot, egy relét megvezéreljek, megtörténjen, akkor az az idő, ameddig a hálózaton újra hitelesítem az eszközt, annak nem kell eltelnie. Viszont, hogyha mindig ledob a hálózat, akkor minden hitelesítési időt ki kell várnom, ami nehezen érzékelhető, de ez abban az esetben már akár 1-2 másodperc is lehet, vagy még több, mire újra a hálózaton fönt vagyok, és a vezérlés, utasítás el tud menni a hálózaton keresztül. Tehát összefoglalva, 2 olyan jól látható tünet szokott lenni
arra, hogy az a hálózat, ahol az én berendezésem működik, az túlterhelt. Az egyik az, hogy nőnek a költségek, az üzemeltetési költségek azért, mert több adatforgalom igénye van az eszköznek. A másik pedig az, hogy ha vezérlek valamit, akkor a vezérlési utasítások azok sokkal lassabban fognak átmenni a hálózaton, és nagyobb idő fog eltelni a kiadott utasítás és a végrehajtott vezérlés között.